Brill Bird, a körmöd, az ékszered. Snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Betén, én olyan jó kislány voltam. Hozol nekem ajándékot? Majd hoz neked a Mikulás. Hát de te vagy az, hát látom a ruhádat. Nem, hát én csak a Mikulásnak vagyok a kis segédje. A segédje. Én körmöket hozok neked. Így van, jaj, így de jó. Van. És válogathatunk a piros árnyalatai közül. Szerint nem tudom, hoztál annyi lakot, mint ahány árnyalatban itt ülünk most az asztal körül? Természetesen hoztam, sőt, még több árnyalatot hoztam, bárki találhat olyat, ami neki a legkedvesebb. Ugye a piros az abszolút a karácsony színe, szerintem a fő színe a piros, illetve hát a Mikulásnak is piros a ruhája. De ugye ez korosztályonként, illetve stílusonként változik, hogy ki milyen pirosat választ. Van az a klasszikus karácsonypiros, mondjuk szerintem nálad is most ezt fogjuk alkalmazni. De ugye aki bevállalósabb, az választhat egy kicsit korallosabb én. Árnyalatot. Az idősebb korosztály gyakran választja a sötétebb árnyalatait a pirosnak, vagy akár a bordót, de ugye választhatunk csillogó pirosat is, úgyhogy tényleg végtelen a lehetőségek száma. Szerintem tematikában most abszolút kiteljesedhetünk, mert hogy mindenféle mintát lehet alkalmazni ilyenkor a körmeimen. Igen, Anett, és én meg is ragadom ezt a lehetőséget, és szerintem most mindent is ráteszek a körmödre. Elképzeltem cukorka hatást, egy gyönyörű Mikulás sapkás figurát, és hópihét is, úgyhogy kromport is, úgyhogy ne tudd meg, mi lesz. Határa csillagos ég. Így van. Hogyan lehet ezt megoldani úgy, hogy ne legyen túl csicsás? Szerintem arra kell figyelni, hogy attól függ, hogy igazából egy klasszikus, ilyen szép adventi körmöt szeretnénk, ilyenkor ugye három szín jöhet szóba, a piros, a fehér és a zöld. Én általában a zöldet azt vagy csak nagyon finoman szoktam a piros és fehér mellett így megcsillogtatni, valamikor pedig teljesen elhagyom és a piros-fehéret használom, ez ugye a klasszikus. Aztán, hogyha valaki a modernebb színvilágot kedveli, akkor simán lehet akár egy Mikulás sapka is, teszem fel rose gold vagy bármilyen másik színű, hiszen ha a pomponja ilyen szép kis szőrös hatású, mindenki tudni fogja róla, hogy ez egy téli sapka. Te egyébként úgy tudsz beszélni arról, hogy a körmöket díszített, mint a fine dining séfek egyébként az ételekről. De megszórjuk egy kis cukorral, és utána mozdulunk. Igen, szerintem közös bennünk a szenvedély. És hogyha valaki szenvedéllyel csinál valamit, akkor az tényleg ilyen, hogy így elképzelem, és már az elejétől kezdve így, hú, még oda egy kis ilyen, egy kis olyan, ezzel még ha feldobom, akkor még szebb lesz, és nálad is ezt akarom csinálni, hogy így. Igen, kérem. Meg rá tudsz pörögni. Igen. Tehát közben, nagyon jó lesz, most igen. Már látom, hogy nagyon jó lesz. Főleg a karácsonyi témára, hát nagy karácsonyi rajongó vagyok, úgyhogy ilyenkor nálam a karácsonyi körmök az külön a szívem csücskei. Azt még nem árult el nekem a Bettina, hogy milyen figurát fest a Mikulás sapka alá. Van tipped? Igen, én már látom, hogy szerintem ez egy jegesmedve lesz. Ha már karácsony is ünnepek, akkor a rénszarvas nagyon gyakran jelenik meg a körmökön, illetve szerintem továbbra is tart még ez a diótörő és abból a kisegér figura, ami továbbra is nagyon-nagyon népszerű. De ha valaki nem kedveli ennyire a figurákat, ott egyértelműen a hópihe szokott megjelenni, vagy egy téli fenyő, egy havas fenyő, egy havas táj. Úgyhogy mindenki tud olyat választani, amivel ünnepivé varázsolja a körmét, és passzol az ő stílusához. A strass pedig elmaradhatatlan. Nálam igen, mindig mondom, hogy a csillogás az úristen, úgyhogy a krompor mellett mindenképpen feldobom egy nagyon kicsi kis strasszkővel is, és így lesz az igazi. Anett, a Santa Claus a körmödön van, úgyhogy hozzád biztos, hogy menni fog a Mikulás. Ho, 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 ho. Na nézd meg, hogy tetszik? Jaj, nagyon édes lett, nagyon-nagyon tetszik. Cuki? Igen, határa csillagos ég. Örülök neki. Köszönöm szépen.